Sziasztok! Boldog új évet mindenkinek! Elkezdjük az évet, és mi mással kezdhetnénk, mint a szeretett személlyel, hogy mi a helyzet vele. Ezt megnézzük, hogy így az ünnepek után hogyan alakul az ő élete. Mindenek előtt azonban szeretnék nektek köszönetet mondani. Elindítottam egy olyan kezdeményezést a bejegyzéseknél, hogy elhatároztam, hogy megváltoztatom az életem, hogy pozitívvá változtatom, és nagyon sokan jeleztétek, hogy tetszik ez az ötlet, és ebből indult, vagy folytatódott bennem ez az elhatározás, hogy segítségképpen készítek hozzá egy segédletet, amit a jövő héten szerintem már kész lesz, és aki ezt szeretné igényelni továbbra is ingyenesen, az majd jelentkezhet. Ezekről a leírásban majd teszek közzé, illetve a jövő heti leírásban is, a jövő heti szeretett szeméről szóló, meg a jövő heti videókban is, illetve akik hosszú távon szeretnék ezt a támogatást, azok számára a csatornatagság az lesz az opció, mert hogy ott később is fogok ilyen támogató anyagokat közzétenni, illetve akik a csatornatagok és ezt igénylik, azoknak havonta egy személynek kisorsolok egy személyes tanácsadást is, 1 óra időtartamban, amikor meg tudjuk beszélni egyrészt ezt a dolgot is, hogy hogyan haladt vele, hogy mi az, ami akadály, mi az, amiben segítséget adhatok neki. Úgyhogy ha pedig most így körülbelül sem tudjátok, hogy miről van szó, akkor azoknak elmondom, hogy a bejegyzéseknél, tehát a közösség, a csatornának a közösség oldalán vannak ezek a bejegyzések, január 1-től 15 ilyen ingyenes bejegyzés, vagy hát ilyen, amit én így összeszedtem 15 pontban, hogy mi az, ami segít abban, hogy pozitívvá változtassam az életemet, és aki ehhez csatlakozni szeretne, az ott úgy meg tudja tenni, és mint mondtam, majd a segédletért meg lehet jelentkezni ingyenesen, és mindenhova majd közzéteszem akkor ezeket a lehetőségeket. Na, ennyi volt az elején, és remélem, hogy ezzel sok mindenkinek tudok segítséget nyújtani, mert hogy az a cél. De most akkor megnézzük, hogy ezzel a szeretett személlyel itt az újévi szilveszteri dinondánom után mi a helyzet, mi a szituáció, miben van ő, mit csinál. Szóval a szeretett személynek a jelenlegi helyzetére kérünk szépen információt, hogy mi van vele ő most. Mi van ő vele most. Lássuk. Hát úgy tűnik, hogy ő most még otthon van. Lehetséges, hogy otthon szóba került ez az érzelmek. Szóba kerülhetett az is, hogy ő lezárt egy érzést, vagy lezárt egy kapcsolatot, vagy lezárt egy érzelmi mintát, amiben eddig ő működött, és úgy döntött, hogy ennek az egésznek hátat fordít, és senki és semmi nem érdekli, csak a saját belső világa, és befelé fordult. Na, de erre most rákérdezünk, hogy ez tulajdonképpen hogyan alakult, vagy mi, vagy tudhatunk meg erről valamit bővebben, hogy miért történt ez vele. A házra kérnék szépen, hogy mi történt, ami ezt őt erre az elhatározásra juttatta. A házra kérnék szépen még bővebb információt. És a levélre is kérek még.
úgy tűnik, hogy ketté választom, ahol van gyerek az ő életében, valamilyen gyerek szerepet játszik, ott abban az esetben nagy hatással volt erre az elhatározásra ez a gyerek, és egy nagyon mély lelki kötődés egy olyan nőhöz, aki, hát úgy mondjuk, hogy ő neki megmondja a tutit. Ez a személy volt az, aki hát úgy mondjuk felhívta, és akkor szépen fogalmazok, hogy felhívta a figyelmét arra, hogy ennek a gyereknek mire van szüksége, és hogy milyen kötelességei vannak ezzel a gyerekkel szemben. És ezt kicsit ironikusan mondtam, mert ha már föl kell hívni, akkor ott mélyben több minden is lappankhat, de úgy érzem, hogy itt valami ilyesmi történhetett. Na de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a halál. Ja, és bocsánat, a másik esetben, ahol nem gyerek érintett, akkor ott pedig egy olyan új körülmény jött elő, vagy olyan változás történt az életében, ami új megvilágításba helyezte az ő eddigi érzéseihez való kapcsolódást. Az is lehetséges, hogy például olyan érzéseket tapasztalt meg, akár általad, vagy más személy által, amitől ő neki kinyílt a szeme, hogy ő hogyan viszonyult eddig az életéhez, az érzéseihez, és emiatt döntött úgy, hogy az eddigi érzésvilágát azt lezárja és átalakítja. És akkor most erre kérdeznénk rá, hogy a halálra vagy azzal kapcsolatban milyen információt kaphatunk még. És az özvegyemberre is kérek szépen. Arra a megállapításra jutott, hogy az, amiben ő reménykedett, vagy ahogyan ő eddig az érzelmeihez viszonyult, az egy olyan illuzórikus ábránd volt, vagy olyan reménykedés volt, aminek a bekövetkezésének az ideje a végtelenhez közelített, tehát, hogy szinte irreális annak az esélye, hogy az bekövetkezik valamikor. És a befelé fordulásának az oka pedig az, hogy az ő vágyait azt úgy tudja megfogalmazni, úgy tudja átalakítani, ami mondjuk közelebb hozza a lehetséges bekövetkezési időt. Tehát, mint az előbb mondtam, hogy ott szinte esélytelen, hogy valaha is megvalósult volna az, amit ő vágyott, és ezt most átgondolja, magába fordult, és kézzelfoghatóbb, megvalósíthatóbb formába akarja alakítani, legalábbis jelenleg ezt mutatják a lapok. És ez például jelentheti azt is, hogy ez a személy, függetlenül attól, hogy férfi jelölő van kint, lehet akár nő is, hogy ez a személy egy felelősségvállalási folyamaton megy keresztül. És itt elmondanám azt, hogy a felelősségvállalás, mint olyan a szellemi lelki világban, az azt jelenti, hogy a tetteinket és az érzelmi és a lelki világunkat azért vállalunk felelősséget. Tehát, hogy tudatosan csinálunk dolgokat, vagy hagyjuk, hogy az élet rángasson bennünket. Érezzük például, hogy valamilyen változtatási kényszerben vagyunk, de mi úgy gondoljuk, hogy maradunk a komfortzónánkban,
akkor nem vállalunk felelősséget az életünkért, hanem akkor elbújunk, kisgyermek módjára elbújunk a felelősség elől. Tehát ezt jelenti így a lelki síkon a felelősségvállalás, és nem az, amikor például a gyerekünket felneveljük, vagy az unokánkra vigyázunk, és úgy vigyázunk, vagy a kutyánkra. Tehát, hogy nem ilyen értelemben, ez a lelki felelősségvállalás, ez az, amikor vállaljuk azt a feladatsort, ami nekünk ebben az életben meg van határozva, például a karmafeloldásokat, vagy például azokat az összetűzéseket, amelyek elől újra és újra elmenekülünk, de újra és újra előjönnek az életünkben. Azért jönnek elő, mert hogy azzal szembe kell nézni, és ha szembenézünk, akkor az a felelősségvállalás. Nos, ezeket azért szoktam elmondani, mert nekem, amikor még ezzel kezdtem foglalkozni, akkor ezek a fogalmak nagyon zűrzavarosak voltak, és gyanítom, hogy nem csak én voltam, vagy vagyok így, még sok minden mással is, és ezért igyekszem megosztani, hogy amit megtudtam közben. De megnézzük, hogy a gondolatai hogyan járnak ennek az embernek, ennek a szeretett személynek, mi körül járnak a gondolatai. Itt az előbb láttuk, hogy az élethelyzete az hogyan alakult, de most megnézzük azt, hogy mi körül járnak az ő gondolatai. Mire gondol ő most? Hát gondolkodik nagyon, ez most már biztos, hogy sok mindent át szeretne gondolni. Érdekes mód, én ezt nagyon vagy összefüggésében látom az előzővel, mert ugye ott az jött ki, hogy az ő érzéseihez való viszonya az olyan volt, hogy szinte soha nem fog beteljesülni. És itt pedig azt mutatják, hogy nagyon-nagyon gondolkodik egy olyan találkozáson, ahol őt megérintette egy személy, akit itt most a szerelmes nővel jelölnek a lapok, de ugye lehet bármilyen nemű, ahogyan azt teket érint. Tehát megérintette egy olyan személy, akit ő magához tartozónak gondol, tehát hogy akit ő a társának gondol, aki számára megtestesíti azt a nagy őt, akire ő vágyik, vagy vágyott, akivel nagyon kellemesen el tud lenni, viszont lehetséges, hogy jelenleg külön vannak, vagy pedig valami miatt ez a kellemes együttlét, ez mondjuk így bizonytalanná vált. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a látogatásról, vagy mi az, amit így a látogatásról megtudhatunk, hogy mind gondolkodik ő ezzel a találkozással kapcsolatosan. És a szerelmes nőre is kérnék szépen. Hát olyan, mintha ő kiózanodott volna. Elvesztette volna azt a hamis reményeit, itt ebből, elvesztette volna azokat a hamis azt a hamis reményeit, amit ő kommunikálhatott ennek a nőnek, vagy hát ennek a személynek,
azután legalábbis, miután ez a köztük lévő találkozgatás véget ért, vagy hát megritkult, ugyanakkor pedig kétségei és félelmei támadtak, hogy ez egy jó, kivitelezhető kapcsolattá válhat. Tehát itt most arról gondolkodik, hogy egyáltalán lehet-e közöttük kapcsolat. Rengeteget energiát fektet ebbe a gondolatmenetbe, hogy a kettejük között létrejöhet-e egyáltalán olyan kapcsolat, bármilyen kapcsolat, ami kifejezi azt, hogy ő mennyi az érzéseit, és hogy mennyire szereti a másiknak a társaságát, és azt a korábbi reményeit, amit ő korábban hangoztatott, azt úgy látszik, hogy azt ő most feladta, és emiatt vált bizonytalanná az, hogy hogyan alakulnak a dolgok ezzel a nővel, vagy ezzel a személlyel. De megnézzük, hogy mit érez, milyen érzései vannak neki, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, milyen érzései vannak jelenleg ott mélyen benne. Mondjuk, amit el is ismer abból, lássuk, hogy az ő beismert, bevallott érzéseit, elfogadott érzései, azokról mit tudhatunk meg. Nagyon fontos neki a kommunikáció. Úgy gondolja, hogy, és azt reméli, hogy ez a kommunikáció, ez valamiképpen segít rajta, bár jelenleg nem sok esélyt lát rá, de a sor elején és a végén is a kommunikációra utaló lap van, tehát nagyon-nagyon fontos, nyomatékosítva a többi lappal, szinte mindegyik erre vonatkozik, hogy valami sorsszerű beavatkozást is vár, hogy ez a kommunikáció létrejöjjön, de akkor megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg, kivel akar ő beszélni, miről akar beszélni, vagy bármi. Tehát az üzenetre kérnek szépen még most egy pluszlapot. Lássuk. A reménységre is kérnék, a reményre is. Nagyon kitartóan reménykedik abban, hogy ebből a kommunikációból lesz valami, bár most úgy tűnik neki, hogy a szerencse éppen nem az ő oldalán áll e tekintetben, nem nagyon tud most lépéseket tenni, hogy ez a kommunikáció létrejöjjön, vagy legalábbis úgy létrejöjjön, ahogy a nő szeretné. Erre utal mondjuk ez is itt, tehát hogy ez a váratlan öröm kevés pénzzel, tehát hogy nem a legoptimálisabb módon alakulnak a dolgok. Akkor a levélre is kérnék szépen, hogy itt mit jelent, vagy mit az ő érzéseinél. Itt megint az első sorra érzek utalást, hogy itt történt valamilyen olyan vita, veszekedés, és ugye mondtam, hogy valaki fölhívta a figyelmét vagy a kötelességeire, vagy pedig arra, hogy megváltozott a világ, és lássa már más szemmel a dolgokat, és ezzel összefüggésben van benne ez a nagyon nagy kommunikációs igény, érzés, hogy ő mennyire szeretne beszélni valakivel. Nem kaptuk rá meg a választ, hogy kivel szeretne.
de megkérdezzük, hogy esetleg te vagy-e az a személy, akivel szeretne, aki az ő gondolatainak a középpontjában van. Tehát most azt kérdezzük meg, hogy ez a szeretett személy mit gondol rólad? Ez a szeretett személy mit gondol a nézőről? Hogyan gondol rá? Mi az, amit róla gondol? Mi az, amit vele kapcsolatosan gondol? Ez a szeretett személy mit gondol rólad? Veled kapcsolatban? Mit gondol rólad? Hát nagyon szeretne veled találkozni. Nagy benne a vágy, ugyanakkor pedig nagy benne az ellenállás is. Tehát itt folyamatosan azt mutatják a lapok, hogy milyen nagyon vágyik utánad, és mennyire nagy a másik oldala. Tehát ilyen kettősség mutatkozik az ő részéről, belső vívódás is ez ügyben, és a végén a kevés pénz megint azt jelenti, hogy nagyon örülne neki, ha ez a vágya teljesülne, és mégsem, mert akkor eszébe jut, hogy akkor egyéb milyen következményekkel járna, és ez a kettősség miatt úgy érzem, hogy az ő veled kapcsolatos gondolatai is olyan, mint amikor az élet is lehetne szép is, de mégis savanyúnak látjuk. Nos, de akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a látogatásról. Mi az, amit a látogatásról megtudhatunk? Hát ugye a látogatásról, hogy ez nem csak a testi vágyakról szólna, hanem igazából az érzelmekről is. Tehát, hogy ő mély érzelmekkel szeretne találkozni veled, de nagyon fél tőle, hogy ez megvalósul. Nagyon fél attól, hogy mi történne. Tehát itt megint ilyen ellentmondás van a között, hogy félelem és szerencse. Tehát bízik abban, hogy sikerül, és borzasztóan fél, hogy sikerül. De attól is fél, hogy nem sikerül. Tehát, hogy valaki közbeszól, hogy valami közbeszól. És akkor kérnék szépen a vágyra is, hogy arról mit tudhatunk meg. Nagyon nagy a vágy benne, és nagyon reméli, hogy valami csoda történik, és megvalósul ez a találkozás, és ezt csak ismételni tudnám magamat, hogy milyen kettősséget érzékelek most. Az ajándékra is kérnék szépen. És a kevés pénzre is. Hát nagyon szomorú lesz attól, hogyha erre a veled való együttlétre gondol, mármint arra, hogy nem jön össze, vagy összejön, meg attól is szomorúság járja át, hogyha arra gondol, hogy a kettőtök kapcsolata az hogyan alakult, hogy most nincsen. És itt, amikor ezt raktam ki, akkor eszembe jutott, hogy nagyon érzékeltem itt még mindig, nagyon érzékelem valakinek így az energiáját, és szinte alig kapok levegőt, annyira érzem azt
azt a vágyakozást, hogy mennyire szeretné ezt a találkozást, így hihetetlen érzést érzek, nem is tudom ezt így szavakba önteni. Ezek egy számomra is új megtapasztalások, ezért így még nehezen vagyok ezzel, mert ezek nem túl régóta jelentek meg nálam. És de nagyon vibrálónak, igen, ez a jó szó rá. Nagyon vibrálónak érzem azt az ő kívánságát a veled való találkozásra. És akkor megnézzük, hogy mit érez irántad, jó? Megkérdezzük azt is, hogy mit érez ő irántad. Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Erről mit tudhatunk meg? Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Úgy tűnik, hogy új, amit az előbb, vagyis a legelső sorban mondtam, tehát egy újfajta remény van veled kapcsolatban benne, ami már nem biztos, hogy annyira a sors kiszámíthatatlanságában bízik, sokkal inkább egy a múltra támaszkodik, és akkor ezt én itt most nagyon összhangban érzem azt, amit az első sorban elmondtam, hogy ő felülbírálta a reményeit, a gondolatait, és rájött arra, hogy itt valamit változtatni kell, mert annak nincs esélye, és én nekem itt ez a remény és a gyermeklapja azt jelenti, hogy átformálta, átanyakította az ő kívánságait, a veled kapcsolatos kívánságait, és nem annyira a szerencsére bízza, mint inkább az ő múltbeli tapasztalataira ezt a kívánságot, ezt a reménykedést. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gyermek. Mit jelent itt a gyermek? Mi az az újdonság az ő? És akkor a tolvajra is kérnék szépen. Olyan, mintha olyan ráébredt volna, hogy az ő szomorúságát milyen akadályok okozták, mi volt az, ami akadályozza. Most néztem a kamerára, hogy az ott nem látszik. Szóval, hogy mi volt az, ami akadályozza régen, és hiába változtatta meg az ő reményeit, továbbra sem szabad az út, vagy könnyű az út, amin ehhez a reményhez vezet. Viszont itt a szerelem és a lelkész lapjával nagyon mély érzéseket mutatnak, tehát egy nagyon mély lelki kapcsolódást, és akkor az ajándékra kérnék szépen, hogy az mit jelent itt nála. Azt gondolja, hogy kevés esély van, hogy a múltat újra lehessen éleszteni. Hogy arra nem túl sok esély van, hogy a múltat vissza lehessen hozni. Ezért lehet ez az új, másfajta reménykedés, másban való reménykedés, az ő mély lelki szerelmének az elvesztése, hogy az attól őt megfosztották, ez ilyen nagyon
nagyon, nagyon mély megbántottságot, nagyon mély kifosztottságot, ürességet érzek ezzel kapcsolatosan benne. De megnézzük, hogy azért ennek ellenére fog-e ő irányodba valamit is tenni, várható-e a következő 1-2 hétben, hogy az irányodba fog-e ő tenni bármit is. Tehát ez a szeretett személy a néző felé fog-e a következő 1-2 hétben bármit tenni, vagy mire számíthatunk tőle, mire számíthatunk tőle. Hát nagyon szeretne veled és megint az jött ki, hogy egy szerelmes találkát, nem csak a testiségen alapuló találkozást, de szinte esélytelennek látja ennek a megvalósulását, a szerencsének is a hiányát érzi, vagy azt éli meg. Tehát, hogy még az élet sem az ő pártjánál, úgy gondolja. És akkor megkérdezzük itt a látogatásról, hogy mit tudhatunk meg, hogy mi, vagy hogyan gondolta, vagy mi van benne, amiről mondjuk esetleg még nem is tud ő maga sem, de tud róla. Gondolkodik rajta. Újfajta gondolatok is járnak a fejében, de továbbra is úgy gondolja, hogy leginkább a sors tud neki ebben segíteni, mert ő hiába vannak új gondolatai, azok még mindig megvalósíthatatlanok szerinte. És akkor a kevés pénzre is kérnék szépen. És megjelensz, mint szerelmes nő, akit valószínűleg ez elszomorít, az, hogy nem fogtok találkozni, és ez is benne van az ő jövőbeli, hát nem a terveiben, hanem hogy a veled kapcsolatos gondolataiban, és a veszteségre kérnék szépen még valamit. Hát még van, amit el kell intézzen otthon. Ahogy az első sorban mondtam, ott a felelősségvállalással kapcsolatosan még vannak neki feladatai. És úgy tűnik, hogy amíg azt teljes mértékig meg nem éli, meg nem tanulja, végig nem csinálja, addig hát mondjuk úgy, hogy nem fogja támogatni a sors, mert hogy ő neki úgy látszik, hogy ez egy nagyon fontos feladata, illetve kettőtök közé ez áll, hogy így nem támogatja őt, meg hát úgy látszik téged sem az élet, és akkor itt ilyen esetben én mindenképpen azt javasolnám, hogy te, mint néző, azt kérdezd meg ilyenkor magadtól, hogy neked ebből mi a megtanulni való, mi az, ami esetleg már nem először fordul elő az életedben, hanem voltál már hasonló szituációban, hogy mondok egy példát, hogy nem voltál elég jó valakinek, vagy te döntöttél úgy ugyan, hogy mit tudom én, szakítottok, de mégis ott volt, hogy te valamiért nem voltál elég. És ebben az esetben pedig ez egy belső gyermekmunkát igényel, hogyha ilyenről van szó, ez csak egy példa, de ilyen, ez a kérdésnek a lényege, hogy kiderítsd, hogy
Most te neked ebből vajon mi az, amit meg kellene látni? Minél többen dolgoztok, tehát mind a ketten például dolgoztok azon, hogy itt a felelősségvállalás az megvalósuljon, a sors annál hamarabb tud pozitív visszajelzést adni. És én ezért gondolom, hogy célszerű mindkét félnek ezeken a kérdéseken elgondolkodnia. Az elején ugye mondtam a kezdeményezésemet, ha szeretnétek csatlakozni, ingyenesen is lehet, és ha pedig hosszabb támogatást, akkor pedig a csatornatagságban, ahol a személyes tanácsadásnál ilyenekről is fogunk beszélni mindenképpen. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, köszönöm, ha megnézed, ha tetszik, köszönöm, ha lájkolsz, ha nem vagy feliratkozva, hálás leszek, ha megteszed, hogy feliratkozol, és remélem, hogy hasznos volt, és valamit ki tudtál te is venni ebből magadnak. Minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!